Most szeretnék egy gyors bemutatót tartani erről a telefonken készülékről, amelynek száma HS660-as, egy sebesség szabályzás, egy karlift le, illetve egy karlift fel gombot találhatunk rajta, természetesen a lejátszás végén a hangszedőt visszahozza a kiindulási pozícióba, tehát félautomata készülék. Sebességtartását tekintetében széjhajtású lemezjátszóhoz képest szépen tartja a sebességet. Nem tudom mennyire látható, de a 33,3-at nagyon pici eltéréssel tartja, illetve ugyanígy a 45-ös fordulat is szépen beáll, talán egy nüansznyit siet, de ez lemezlejátszáskor úgyis némiképpen csökken. Most tegyünk fel egy klasszikus lemezt. És nézzük meg a lejátszást, a tű is jó állapotú. Karliftet szépen engedi le. Karlift felemelés. Karlift felengedés. Próbáljunk megnézni egy nagyobb dinamikájú részt. Nem biztos, hogy egyszerű lesz. A Carmina Buránában ugye vannak azért erőteljesebb részek is. De nem itt. Hát nézzük meg a vége felé, hát ha... itt már lemezvégi torzítás is minimális. Most nézzük meg a végállást, hogy működik. És a lemez végén szépen lekapcsol a készülék. Erre szoktam mondani, hogy ennyit tud, de a stabilan. Ez egy nagyon jó kis telefonken készülék, egyébként dual mechanika dolgozik a lemeztányér alatt, úgyhogy nagyon kellemes kis készülék, a teteje is, zsonére is tökéletesen működik. Köszönöm szépen a figyelmet!